Sziasztok, én Domi vagyok. Én pedig Ákos. Ákos csak videózó, és ez itt az egyik haverommal kezdenénk egy világot, azt így elkezdtem. És itt vagyok most, éppen azt építem. Majd megmutatom. Ez itt az én fejem, ahogy láthatjátok, itt az omlifej. Skeleton és Lighter Skeleton. Na. És ugye mondtuk a múltkor, hogy valószínűleg nem lesz fönt új sok videó, mert hogy mivel van, ebben van videózó problémunkkal, ugye akkor hogy nem ritkábban fogjuk tenni. Na, berakom a kaját. Na, felhangosítom megint a nézők kedvéért, nem elég hangos. Eléggé jól hallatszik, Ákos? Szerintem. Nagyon szupi. Jól hallatszik én. Hoppá, jöjj! Leestél a vízbe. Hát nem annyira biztos. Duplán kattint. Ez a baj, ahol Minecraft áll. Hopp! Megint. Csak Most kettő. éppen kreatívban vagyok, figyeljetek, mindjárt. Megmutatom a repülő módot. Hogy lehet. Kétszer megnyomod a shiftet. Talán már repülsz is. Ott egy tart. És lehet sétálni is. Sétálnom kell? Belestem. És bent vagy a vízben. Berepültem Take meg. Belemegy az összbe. Na. Igen. Dega mód. Vannak a skeletonok. Be kell rakni ahhoz, milyen skeleton? Csapda. Nem? Az nem csapda. Semmilyen csapdát nem fogok ideálni. De az a tudod, Az a mi? Nyilakat tud kilóni. Az nem csapda, az ilyen spammer. Vagy ez a spammer ma. Dőlj! Berakom. Telélekomok. Ezen fogunk teremni az alvilági bugért csókunk. Csak erre jó. Leulap. Tintahal. Utána egy tintahalkat. Nézzétek, hogy lő. Eltűnt. Ott egy. Nem egyre fűzzel a spélelőn. Ott egy pénz! Dimmi al 100, dimmi al 100 first. Elcsontunk kémikát. Aztán. Hoppá! Be kell fogni a víz. Hát pont ezért nem akartam ezt csinálni.
Ráközelítve veszed Ákos. Aha, igen. Rá van közelítve. Hát akkor megbeszéltük, csak úgy veszed. Meg van beszélve. Pszika. Ja, most kreatívba vagy szerencsére, Babi, ugye? Miért? Csak mondtam. Na most Mert este van. átváltok egy picit. Ja nem, még amíg nincs megépítve, addig nem váltok át. Bright. Tényleg átállítsam angolra. Jó lesz. A videóba direkt. Ezt lehet, hogy meg lehet hallgatni a Minecraft Fly. Hát, hogy meg lehet most hallgatni. Júj! Júj! Good, good. Akkor azt hiszem most itt vége is ennek a videónak mindjárt. Csak még bemutatom a nézőknek a házat, és utána majd Ákosnak is muszáj lesz elmenni, mert egy kereső olyan világot fogok neki csinálni, az a, tudod, Hunger Games-es Ákos. Tudom. Na, akkor itt a házunk, ezek Gertrude utcai lesznek, ha barátom, ezek az én utcaim, eddig ennyi van. Hoppá, tényleg a kart, meg a Na, akkor én voltam Ákos. én pedig Domi, és itt leszünk a következő részben. Sziasztok!